Megyünk megkóstolni a Bosi barnásnak a barna léjét, vagyis a Quicket, mert a Bolond Szabolcs megye beintézte, érted? Micsoda? A héten startolt, érted? De beintézte, szóval megyünk megvenni. És mit csinálsz? Nekünk csinálok minden. Igen? Pont úgy nézel ki, testvérem. Tesó, most vagyunk meg. Tesó, most vagyunk meg. Hogy lesz? Addig visszatérni. Nyomod. Na Pali, megvan a Quick. Nagyon jó. Meg kéne kóstolni. Meg kell kóstolni, most az lesz. Meg kéne ülni valahova, mert ez a szuttyok eső amúgy már elállt, vagy minden nézni. Bolond 2 perces csak hergés legjobb. Amúgy. Most magadat hiszed? Aha. Igen, még maradt pénzem. Ez nagyon jó. Figyelj, nekem sem lesz pénz. Ez az enyém, de most miért veszed el? Megtették egy 100-as. Meg ide felveszem neked. Mit csinálsz, Pali? Köszönöm, tudsz, hogy... Ne elviszi! 2000 years later. Ez most úgy el fog ütni, mint a gyász. Ugye nem itted meg? Biciklin még nem dobták el még? Ott van. De mivel kezdünk? Várjál, de hogy van ez? Várjál, van a... Ez a legdurvább, nem? Ez... De ez a legerősebb. Ez a narancs. De ez a legerősebb, nem? Narancs. Ez a közepes, azt hiszem a zöld. És ez a leggyengébb. Nem így van? Kék. Nem tudom. Kék, zöld, narancs, így van amúgy. Tessék. És még van még tesó összehasonlítani valónk. Ezt a kékkel fogjuk összehasonlítani. A fontácskát a narancsal. Nagyon cringe. Nagyon jó. Nagyon hangos volt, és ide is figyelni. Figyelj. Mi van? Állja, kósodnak. Olyan, mint egy szénsavas lenne, de nem. De ilyen összesített, hogy szénsavas így, meg nem is. Kajak. De nem. Kajak. Így marja a torkodat, hogy szénsavas lenne, de amúgy nem. Ilyen szar. Szar, nem ízlik. Az utóíze. Ez nem jó. Ez új zene. De amúgy, de Blue Forest, ez mi pontosan? Ilyen kiborított padi. Így elne belőle. És a fekete ribizli vágod. Hát figyelj, ez nem fekete ribizli. Barni ilyet csinál. Várj már, tesó, sokat, így sokat belőle. Az utóíze. Az ilyen, mint a hányás. Mint a hánynál. Fura. Nézd, és akkor itt van egy ilyenünk. Primár. Ugye ez kíváncsi vagyok, hogy... Nem egy feljebb, nem fog látszani. Kíváncsi vagyok, hogy ez tényleg ennyi. És ez vágóképekbe felveszem, de hallod? Ugye, és nézd. És ez egy per egy ugyanaz. Hát az szomorú amúgy. És és még a milli is. Ugyanott van elhelyezve. Geci. Majd ezt én kibontom. Ki mondtad, de adjál már ezt. Én halkan tudok kibontani. Igen, hát én nem. Ez kurva halk volt, gratulálok. Olyan szénsavat tettek rá, hogy én, tudod, kimondta egy szénsavas vizet,
tehát beleiszol, 10 nap után megint kibontod, beleiszol, és olyan szénsebb van benne. Megnézd itt, hogy fogod így, átmegyünk valahova. Egy másik univerzumba. Így. Van benne egy törés. Ebben nincsen törés, hát itt sima. Itt nem. Nem, mondjuk összehasonlítani Coca-Colát meg ezt. Mert ez ugyanaz a dobozza, csak zöldbe. Szerettem. És akkor ez a ízét vettük, nem? Sprite. Lime-os Sprite-ot vagy. Ja, de ez lime, jó. Igen. Csak citrom van benne, ezért lehet másabb. De szerintem ebben is van citrom, várja. Citrom és lime. Ja, akkor ez is citromos, meg lime-os. Szóval ez jó, akkor jót vettünk. Ez úgy bonts ki te. Jó van. Satisfying lesz most ez itt legyen. Olyan. Ja. Majd kiderül, most így átelsünk. Most én. Az előzőben én Kiköpjem, ittam. mint ez én Marosi megy. Volt egy jobb, mint az előző. Rendes olyan, mikor kijövök hirtelen a szobámból, az az érzés kapott el. Mi a szédülsz, hogy mi? Ja. Kaja. De jó. Vagy mi? Hát jobb, mint az a kék szar. Jobb blueberry, egy kicsit jobb. Szerintem ez az én véleményem. Ennek kicsit hasonlít az utóíze, amúgy szerintem az összesnek ugyanolyan lesz. Ugyanaz utóíze van? Így mondjuk. Az baj, ha túl sokat iszol, akkor erősebb az utóíze. És az utóíze meg szar. És így szar lesz az egész. Úgy nem, ennek jobb az utóíze. Igen. Jó. Most én úgy érzem. Sprite, ez azt még nyomassad. Várjál már. Érzem el. Várj, Nem téged is megémelgett. de ez jobban érződik rajta a citrom, mint a lime. Az biztos. Most már nem tudom, szerintem már én vagyok szorunk, mert már ettől is én izét kapok. Ez nem jó. Hát az se jó. De jobb, mint a kék. Kicsit. Hát erősebb az íze, az biztos. Hát... Az, hogy ebből túl sokat iszol, akkor nagyon... Amúgy nem, lehet a kék az jobb amúgy. Kék jobb. Vagy hát amúgy, nem tudom, ennek amúgy jó íze van, mert erősebb az egész, szóval nem tudom. Olyan egy szinten van a kettő. A Sprite-tal nem hasonlítható össze egyáltalán. Nem? Na. Mondjuk azért is, mert ez szénsavasabb. Ebben meg alig van. Igen, azért kaparja a torkot szerintem. Vagy pedig méreg van benne. Ez az azért szénsavasabb. Ja. Amúgy, ha belegondolsz, kicsit hasonlít, nem? Tegyünk kicsit. Mert ugyanabból van a szén amúgy. Még a legjobb eddig? A cherry cola. Tessék. 5% narancs. Egyszer. És 5% narancs. Ebben biztos, hogy több gyümölcs van amúgy. Fixen De azért. figyelj, Daisy, egyszer. És ne. Satisfying lesz. Várj, Tudni illik rólam. Nem szeretem a narancsot. Amúgy. De Fantát azt nagyon szeretem. A narancsot annyira nem. Ez egyszer, tesó, ezt megiszod, tesó, mint egy narancsba beleharaptál volna. Ez megvan. Ebből kibaszol sok narancs izé lehet. Ez csak 5%, ez vagy 550 per kiló. Ez nagyon narancsos. Savanyú nagyon. Hát ez az. De ez nagyon savanykás hülye. Az a baj, hogy én megeszem a narancsot, nem az, hogy nem szerettem, de odaraknak egy narancsot, meg egy mandarint, én inkább a mandarint, érted? Például. Szóval én annyira nem vagyok. Ez ilyen inkább tudod, ez ilyen olyan, mint a grapefruit, ez inkább ilyen keserű ital. Igen, ilyen savanykás keserű. Ez lehet az van benne. Nem tudom. Bazd meg már remegek ettől az italoktól, bazd meg, de kaja. De hogy izé amúgy, mit akartam? Hogy ugye én nem vagyok egy narancsos, most 2 narancsos izét iszunk, szóval ezeken most nagyon jó. Citrom van benne. Ott van fent víz, jó, hogy az a tesózi 80%-a szerintem érződik.
kókuszpor, én ezt azóta nem értem. Mindig, majd rákeresünk otthon. Azaz. Kiderül, van méreganyag, rákkeltő. Mi volt a Kinder Csokiba régen? Szalmonella. Szalmonellás. Új ellenállhatatlan íz. De régen nem jobb volt az íz, azon gondolkozok amúgy. Régen, mint jobb lett volna. Amúgy nézd, van egy meglepetésem neked. Ugyebár én elhoztam ezt összehasonlítani a két dobozt. Mert ugye ez a Bunny inspirálódott a Prime-t, és amúgy egyben egy ugyan néz ki a dobozuk. De hogy ebben hallasz valamit, kellek, néznek, hogy mi van benne. Félek. Addig én elisszogattam a Quick. Ne néznek, mi van benne, majd ha kiesik. Próbáld meg. Úgy a faszomba tetted ezt bele. Jó van, letörömgetsz, nem. Letörhetem? Összekite. Valami autisták. Amúgy. Ennyi. Speciál, de neked. Hm. Most ott, de volt jó. Meglátva a pocit, és beledasztam, hogy majd megmutatom. De amúgy kérem vissza. Azért hozzá vagyunk szokva cukros italokhoz. Amúgy lehet, és hogy ez szar. ezért nem tudjuk ezt érezni. Vagy igazából. annyit ittunk, azok, hogy nem érezzük az rendes ízét. Nem, most ebbe átjön nagyon cukros. Az brutál cukros, de ebben meg több gyümölcs van. Jobb, amúgy, tudod mit vettem észre? Na? Hogy itt 501 narancs, az lófasz. És akkor hogy ezt tele nyomták szénsavval meg cukorral, de ebben meg ezt nem. És ezen jobban érződik a narancs, ebből a szempontból nekem jobban ízlik. Ez sokkal narancsosabb. Akkor hasonlítjuk össze. Ja, még az akarják. Azt hittem, hogy már elköszönni is. Nem köszönünk a bunkókra, szerintem itt VR Pisti. Van a kék, ezt összehasonlítottuk a cserrivel. Na, erre mennyit adnál? Mennyit adnál erre? 10-es skálán. 6-ot adok, látja. 6 jó, legyen 6,5, mert egészséges. Amúgy, hülye, én sem 10 váltot akartam mondani, de ez tényleg jó, amúgy, hogy egészséges. Ha figyelj, ha én nagyon meg kevés kalória van benne. Igen, ha én nagyon egészségesen akarnék élni, akkor 10/7-8 akár. De így 10/6 szerintem, ja. És akkor még a jobb. Szerintem egyértelmű. Jó, a kóla, igen. Mindkettőnknek jó. Jó, akkor a kövi volt a... Amúgy ezt nem lehet normálisan meg kell venni, de ja. Valakinek az, valakinek meg ez. Na, még a jobb. Vagy 10-es skálán, bocs. Na, hát és már nem tudom. Ez? A lányos. 7. 10/7. Nekem 10/6. Ez az összes az lesz. Nem, de 10/6. És mi ezen a 10/7-8-szal nagyon egészségesen akarnék élni. Amúgy most lehet ki fogsz nevetni. Én amúgy lehet, hogy ezt mondom, nem tudom. Az baj, ha ennek nem lenne ütőszar az utóíze, akkor lehet ezt mondanám. Mert ennek erősebb az íze. Neked lenne benne egy kis szénsva, akkor ezt mondanám, de... Ezt venném inkább, mint ezt. Ja. Nézd, és akkor 10 per mennyi ez? Ez? Nekem ezt tetszett a legjobban. Megkockáztatom a 8-at. 10/8. Igen. Ez de kurva jó íze volt. Ez jó volt amúgy. Ez, Barni, ezt eltaláltad. Azt az egyet, igen. Nem, a többi is jó, mert amúgy nem fos, de amúgy jók. Lehet inni. Egészségesek, ez nagyon jó benne. De eznek tényleg kurva jó íz van. És gondolom a Fantát választanád. Nem szoktam Fantát inni, ezért mondom nem, ezt. A flakonos Fantának sokkal másabb íze van. Ez egy büdös szar, most őszinte leszek. Ennek nem tudom miért, de nem büdös szar íze van. De én nem szoktam Fantát, én nem szeretem én néha szoktam flakonos, de eznek sokkal jobb íze van. Megint tudod mit, én a ízét szeretem, Barni? A rostos narancsot szeretem, és nem szeretem az ilyen színs szarokat, mert azok nem jók. Szóval Barni, ezt eltlátod jobb, mint a Fanta amúgy. Amint a dobozos Fanta. A flakonos nem vagyok benne biztos. Amúgy lát. Nekem jó. Nekem jobban tetszik az, mert... Az a baj a Fantában, hogy alig érzed rajta a narancsot. A cukrot érzed rajta. Szóval amúgy, ja, ez jobb lehet. Hát nem lehet, jobb. Ezt jobban összetetted, mint a Fantáig. Őszinte leszek valami. Szóval megérte a 2 év amúgy, szerintem. Ez egy... Nem.
csak így unblock, érted? Mert Jó mikor lesz. kezdtél el? 2 éve. 21? 22? 22 elején azt hiszem. A videójában, mint a 22 szeptemberében már forgatták a filmet. Promót. Ja, Nem tudom, de ez korán kezdte, ez biztos. Szóval amúgy jók voltak.